Cleveland egykor az Egyesült Államok egyik legnépesebb magyar központja volt. A magyarok öröksége ma is meghatározó az ohiói nagyvárosban és annak környékén. De minden és mindenki története valahol elkezdődik. Csibi Lóránd esetében a Székelyföldi hegyek között, ahol a hagyományok tisztelete és a család összetartó ereje egy életre meghatározó útravalót ad a felnövekvő generációknak. A Magyar Kultúrkert az egy ikonikus pontja a clevelandi magyarságnak, hiszen a Magyar Kultúrkert, mint non-profit alapítvány, nagyon sok rendezvénynek ad helyet, úgy a magyar közösségben, mint a többi nemzeti közösségekben is, hiszen bárki bejöhet ebbe a parkba, élvezheti ezt a gyönyörű szép látványt. Önkéntes alapon gondozzák, a magyarok is besegítenek a gondozásában, és néhány elemét, fontos elemét jelenteti meg a magyar kultúránknak, a népzenének, a népirodalomnak. Ez a kultúrkert azért is ez. Minden és mindenki története valahol elkezdődik. Esetünkben a Székelyföldi hegyek között, ahol a hagyomány, a munka tisztelete és a család ereje egy életre meghatározó útravalót ad a felnövekvő generációknak. 1971-ben születtem Gyergyóditróban. Gyergyóditróról azt kell tudni, hogy Székelyföld legnépesebb községe. Csíkszeredában jártam iskolába, az elemi iskolába is, és a liceumot is ott jártam. Úgyhogy az első 18 évemet, ugye amíg a katonaságba elraboltak, addig a Csíkszeredába töltöttem, de meghatározó évek voltak azok az évek, amikor a nagyszüleinkhez szinte minden évben hazalátogattunk vissza egy Gyergyóditróba, a szülőfalumba. Ott tanultam meg a nagyszüleimtől azt a felelős magatartást, amit egy falusi gyermek megtanul a szüleitől. A 80-as évek Romániájában a kisebbségi lét nehézségei és a forradalom szele hamar új irányt szabott a fiatalok életének. Lóri, Clevelandben mindenki így hívja Csibi Lórándot, szóval Lóri kiskatonaként vett részt a forradalmi eseményekben. A liceum kezdésének a napján bementünk az iskolába, és a magyar nyelvű tankönyvek helyett román tankönyveket kaptunk. Ez akkor megdöbbentett, és akkor döbbentünk rá, hogy mi történik. Igazából körülöttünk akkor tudatosodott bennünk, hogy mi történik körülöttünk a világban. Befejeztük a liceumot 1989-ben. Rögtön elvittek a román katonaságba. Decemberben megtörtént az a híres román forradalom. Arra gondoltunk, hogy ez most már eljött a Kánoán a szabadság, és a házasságom azért tönkrement, tehát elváltunk. Fiatal apukaként ott maradtam egy kislánnyal, neveltem egy kislányt, 3,5 évesen, de hát hál' Istennek megismertem az életem párját, akivel most is együtt vagyunk, akinek szintén egy sajnálatos baleset során a kedves férje elhalálozott, és ő is ott maradt egy kisfiúval. Tehát a két fél családot összekötöttük, és úgy gondoltuk, hogy akkor így könnyebb lesz mindannyiunknak. A rendszerváltás utáni évek azonban nem hozták meg a várt gazdasági és társadalmi fellendülést. Az útkeresés és egy sorsdöntő nyeremény végül egy másik földrészre sodorta a családot. Leszereltünk, arra gondoltunk, hogy hát micsoda, egy jó élet lesz itt. Eltelt majdnem 10 év, és semmi nem változott Romániában. Úgy döntöttünk, hogy megpróbálkozunk máshol. Ez a vízumlottó szerencsésen kisorsoltak, és akkor indult a kálváriánk 2000-ben, amikor is döntenünk kellett, hogy elhagyjuk a szülőföldünket. Egyedül jöttem ki először, körülnéztem itt Clevelandbe, és találtam egy igazi magyar közösséget, és akkor biztattam a kedves nájomat, hogy ő is jöjjön ki, és akkor a gyerekekkel így akkor 2001-be kikerültünk Clevelandbe, rögtön becsatlakoztunk egy olyan, szinte azt mondom, hogy hanyatló közösségbe, amiben egy újabb vért pumpáltunk, több erdélyi család, több gyerekkel. Az újrakezdés Clevelandben egyet jelentett a helyi magyar közösségbe való beépüléssel. A beilleszkedés során a család egy teljesen új szemlélettel találkozott, amely azóta is meghatározza a mindennapjaikat. Ha megérkeztünk, akkor rögtön bekapcsolódtunk a Szent Erzsébet római katolikus egyházban, a közösségbe, és oda jártunk gyerekestől.
onnan kezdve nyílt ki a világ, mert kezdtünk megismerkedni, például elmentünk a Szent Imre római katolikus templomba, ami szintén Clevelandben van, akkor még működött a Szent Margit római katolikus templom, oda is eljártunk. Azt is meg kellett itt tanulni, hogy az önkéntesség milyen hatalmas nagy erő, és milyen fontos az önkénteskedés. Nagyon érdekes volt, hogy a gyerekeink már a kisiskolában, amikor ide kerültek Amerikába, már akkor kérdezték, hogy miért nem önkénteskedünk mi. És akkor el voltunk foglalva azzal, hogy dolgoztunk, és abszolút nem jártunk be az iskolába, és akkor mindig kérdezték, hogy hát de miért nem megyünk be, hogy kiszolgáljunk egy ebédnél, vagy anyuka, apuka önkénteskedik néha, meg persze látva, hogy a magyarok is önkénteskednek, akkor oda csatolódtunk a magyar önkénteskedéshez, tehát gyakorlatilag mindent önkéntesen teszünk, tehát mindent, amit csináltunk az évek során, és csinálunk, az teljesen szívből, és nem színből csináljuk. Látni azt, hogy az unokáink nőnek, látni azt, hogy szépen beszélnek magyarul, látni azt, hogy a következő generációnak a gyerekei, a fiatalság és a mi fiatal felnőtt gyerekeink is jönnek, szó nélkül pártolnak minket, szó nélkül mellénk állnak, segítenek mindenbe, amit ugyanúgy, ahogy mi csináltunk, ahogy tőlünk látták. És az a néhány kedves szó, az, amikor megállítanak és megköszönik nekünk, hogy köszönjük szépen, hogy éppen egy finomat főztünk, vagy éppen segítettünk valamibe. A köszönöm, az bőven elég. Ahogy egyre jobban bekerültek a közösség vérkeringésébe, Lóriék a helyi tájékoztatás motorjaivá is váltak. Az önkéntes munka egyik legnagyobb mérföldköve a clevelandi magyar rádiózás átvétele volt. Elsősorban a legfontosabb, amikor már bekapcsolódtunk a clevelandi nagy életbe, az a 2012, amikor a Bocskai Rádiót átvettük, és akkor egy lelkes kis csapattal elkezdtünk rádiózni, minden vasárnap 3 órás műsort készítettünk. 2019-ig csináltuk ezt, 7 évig, ez alatt pedig tényleg nagyon sok, minden szervezethez eljártunk, minden eseményen ott voltunk, és ez volt az a katalizátora ennek az egész clevelandi magyarságba betöltött szerepünknek, mert nem egyedül csináltam, mindent a kedves nejemmel csináltam, és azokkal a barátokkal, akik segítenek a mai napig. Most tehát ez a kis kuckóm, ahol a Torontói Független Magyar Rádiónak készítünk 2 hetente adást, Amerika hangja címmel, egy kollégámmal, Hargita Istvánnal. És ugye itt szoktam a videókat is megvágni, amik fölkerülnek a YouTube csatornánkra, amely a Cleveland és környékén működő magyar szervezeteknek a rendezvényein készül, tudósításként vagy esetleg beszámolóként. A magyarság megélése azonban nem merül ki az ünnepségekben és a rádiózásban. Lóri életében a sport és a népi hagyományok ápolása épp úgy jelen van. Nagyon sok barátunk van, akivel hagyományőrző foglalkozásokat csinálunk a gyerekeknek, ostort fanunk, íjászkodunk, mindenféle kézműves dolgot csinálunk, a magyar népművészetét, néptáncolunk. Hát néptánc csoportban is részt veszünk, örömtáncos néven. El nem tudtam volna képzelni régebb, hogy én néptáncolni fogok. Vagy el nem tudtam volna képzelni, hogy székelyruhába fogok járni templomba, meg az úton, itt Amerikában. Vagy el nem tudtam volna képzelni, hogy a Csíkszeredai Sportklub mezbe megyek az amerikai hoki liga mérkőzésekre, ahol az emberek megkérdezik, hogy ez milyen mez, ez nem amerikai hoki liga mez, és mondom, hogy ez a szeretett városomnak a csapata. Tehát egy ilyen kultúrmissziót is csinálunk. És úgy gondolom, hogy amikor az amerikaiak rák csodálkoznak, és megkérdezik, hogy kik vagyunk, és azt mondom, hogy székelyek vagyunk, akkor összehúzza a szemünket, hogy életében nem hallott ilyet, hogy székelyek, és akkor elmagyarázod, hogy milyen kisebbségi népcsoporthoz tartozunk. A tengeren túli lét mindennapjaiban a legfőbb kérdés a gyökerek megőrzése. Ez a küzdelem azonban nem csak feladatot ad, hanem ráébreszt arra is, mit jelent valójában magyarnak lenni a világ bármely pontján. Én ide kint lettem magyar, Amerikába. Mikor egy másik környezetben vagy, eljössz egy más országba, és nincsen úgymond semmi más lehetőséget, csak azt, hogy a saját környezetedben megmaradj, tehát hogy maradjál meg magyarnak, akkor ez a fogózkodód, ez a kapaszkodód. És ezt
itt kellett megértenem, itt kellett megéreznem, és szinte azt mondom, itt kellett úgymond megtanulnom. A legutálatosabb szó az, hogy magyarkodni. Semmi más nyelven nincsen ilyen. Senki nincs románkodik, franciálkodik, angolkodik, nincsen, de nekünk a szemünkre hányják, akik mi magyar érzelmek vagyunk, hogy magyarkodunk. Ha egy magyar bocskaiban megjelenünk valahol, és akkor én is kaptam ilyet, hogy miért magyarkodom. Ez nem magyarkodás. Ez az ember születik ezzel a magyarságtudattal, és szerintem érezni kell, mindenikünknek érezni kell, hogy ez a csodálatos magyar nyelv, amit beszélünk, és az a kultúra, amit megtanultunk az őseinktől, a nagyszüleinktől, szüleinktől, azt nekünk kötelesek vagyunk továbbadni. A diaszporában nagyon nehéz megmaradni magyarnak, ezt látjuk, ezzel küzdködünk, és én nagyon tisztelem azokat az embereket, akik megtartották a magyarságukat, akik megtanították a gyerekeiket magyarul, az unokáikat megtanították magyarul. Ebből a példákból mi is táplálkozunk a mai napig, és ezt a példát szeretnénk továbbadni, mert van egy nagyon jó mondás, ami az életünknek az egyik mottója, hogy nem az a magyar, akinek a nagyapja is magyar volt, hanem az a magyar, akinek az unokája is magyar. Van utánpótlás, hál' Istennek. Ez a fajta példamutatás, amivel mi járunk, a szülők, nagyszülők, és amit mi tanultunk az elődeinktől, remélem, hogy mi is tovább fogjuk tudni adni a következő generációknak. Már az unokáink járnak ide, remélem, hogy azt mutatja, hogy 30 év múlva lesz itt még magyar, és lesz, aki még ezt tovább vigye. A múlt emlékeinek ápolása mellett Lóriék egy hatalmas jövőbe mutató projektbe is belevágták a fejszéjüket, az amerikai magyar emlékek digitális megmentésébe. Alapítottunk 2019-ben egy alapítványt, a Clevelandi Magyarokért Alapítványt. Ez az alapítvány ernyője alatt elkezdtünk egy olyan fontos feladatot, missziónknak tekintjük azt, hogy a Cleveland és környékén a magyar publikációkat, könyveket, folyóiratokat, kórdokumentumokat beszkenneljünk, és a saját weboldalunkon, amelyeket a saját weboldalt működtetünk, azon megosztjuk, és hogy elérhető legyen. Úgy gondoljuk, hogy nagyon sok fontos dokumentumnak helye van ebbe a digitalizált világba, hogy elérhető legyen, tehát ne csak fizikálisan legyen meg, hanem legyen meg digitálisan és kutatható legyen. Ehhez nyújtunk segítséget bárkinek. Most, hogy a család már az Egyesült Államokban is mély gyökeret vert, a hazatérés gondolata új értelmet nyer. Egy olyan mérlegelés ez, ami már nem csak róluk, hanem a felnövekvő unokákról és a láthatatlan családi kötelékekről is szól. Hogy 30 év múlva hol leszek, ezt nagyon nehéz megválaszolni, hiszen itt van 2 kis unokánk, itt vannak a gyerekeink. A gyerekeinket elhoztuk a nagyszüleiktől, és ha most mi elmennénk az unokáinktól, akkor úgy érzem, hogy ez nem volna egy felelős döntés most. A gyerekeinkkel nagyon őszintén beszéltünk erről a dologról, és a lányunk azt mondták, hogy talán Magyarország lenne, ahova ők szívesen visszaköltöznének. A fiunk úgy szintén azt mondta, hogy Magyarország lenne, és akkor mi azt mondtuk a nejemmel, hogy akkor nekünk az Erdély az tökéletesen megfelel, mert akkor már nem leszünk nagyon messze. Úgyhogy ez az, amit úgy elraktározunk magunkba egy lehetőségként. De látjuk ebben a rohanó világban, hogy Amerikában mi történik, ezt most így kijelenteni, hogy 30 év múlva hol leszünk, nem tudom. Az biztos, hogy azt szeretném, hogy mindenki magyarul beszéljen, aki csak teheti, aki magyar itt Clevelandben.